Jubileumi táborba az a megtiszteltetésért bennünket, hogy felkértek, hogy tanítsunk itt gyerekeknek táncot, illetve népszokásokat, népjátékokat, hogy ezzel is egy kicsit színesítsük a tábornak, táborban lévő gyerekeknek az életét, és egy kis nyomot hagyjunk bennük, hogy később is esetleg igény legyen rá. 10 évestől 18-20 éves korig tanítjuk ezeket a táncokat itt a táborban, és választottunk felvidékit, erdélyit, illetve kismagyarországi táncokat. Népviselet, magyar népviselet, akkor mindenki azt érti, hogy csizma, fricses nadrág, borjúszájú. Ez már két évtizedre nyúlik vissza, hogy összeismerkedtem itt amerikai cserkészekkel, pontosabban Pignicki Eszterrel. 2008-ban kért fel először, hogy jöjjünk ki a nyári magyar iskola táborba tanítani, melynek nagy örömmel tettünk eleget, és borzasztóan megérintett bennünket az, hogy ennyi gyerek tanul itt magyarul, és kíváncsiak a régi, a hagyományra, a népi játékokra, a kézművességre, a táncra. Azt gondolom, hogy ide borzasztóan kívánkozik Kodálynak egy idézete, mégpedig az, hogy a kultúrát nem lehet örökölni, a kultúra egy-kettőre elpárolog, ha minden nemzedék újra meg újra magáévá nem teszi. És ezt próbáljuk meg elhinteni, és ezt őrzik az itteni emberek is.